Szia! Nagy Zsolt vagyok ismét, és ahogy legutóbb ígértem, az omega-3 zsírsavaknak a gyulladásos folyamatokra, illetve a fogyásra gyakorolt hatásáról szeretnék most neked mesélni. Tehát, hogyha szeretnéd tudni azt, hogy hogyan tudsz fogyni omega-3 zsírsavakkal, halból omega-3 zsírsavakkal, ezt azért szeretném kiemelni, akkor nézd végig ezt a videót, és remélem tudok neked megint adni egy pár adatot ahhoz, hogy jobban érezd magad a bőrödben. Tehát az omega-3 zsírsavakkal kapcsolatosan, ugye azt már meséltem, hogy a gyulladásos folyamatok csökkentésében nagyon nagy szerepe van, ugye ezt a CRP-nek hívják, CRP fehérjének hívják, egy reaktív fehérje, aminek a szintje, hogyha sok a gyulladásos folyamat a testeden belül, akkor magas. Hogyha ezt ugye vissza tudjuk szorítani valamivel, akkor ugye egészen alacsonyra is akár el lehet vinni. Említettem legutóbbi videóban, hogy azért 4 alatti szintek lennének az ideálisak. Látni fogod azt, hogy elhízott embereknél ezek sokkal, de sokkal magasabb értékek mindig. Amilyen kutatást hoztam nektek most, abból az egyikben arról van szó, hogy hogyan alakul ki az elhízás és a zsírmály, és ebből adódóan pedig hogyan lehet ezt átfordítani fogyásra. És nagyon sokszor azt vették észre, hogy akiknek zsírmájuk van, a zsírmály egyébként ugye egy olyan folyamat, amikor a máj nagyon elkezd zsírt felhalmozni magában, méghozzá 5% fölötti értékben a saját testsúlyához képest elkezdi a zsírokat felhalmozni. Azt mondják, hogy 5-10% körül még jó, de valójában az az igazság, hogy inkább 5% fölött már ez kezd romlani ez az érték, és hogy ez mindig összefüggésben van egyébként a túlsúlyjal. És amikor ezt megnézed, hogy mondjuk a zsírmály kialakulásával kapcsolatosan milyen információk vannak, hogy mik vezethetnek oda, hogy zsírmály lesz, akkor ugye magas LDL koleszterin szintet, magas triglicerid szintet, magas inzulin szintet, vagyis vércukorszintet fogsz inkább találni, és hogy nagyon sokszor ott van a policisztás ovárium szindróma is, amire azt mondják, hogy hát ezek kiváltó okai lehetnek. De valójában én azt gondolom, hogy mivel ez egy anyagcsere betegség, ezek már mind-mind inkább tünetek. Tünetei az anyagcsere betegségednek, ami aztán el fog vezetni odáig, hogy zsírmály lesz a legvégén. És hát ugye a túlsúly pedig ugye hol alakul ki legfőképpen, mivel ezek zsigeri zsírok lesznek, gyakorlatilag itt a derék környéke az, ami elkezd megvastagodni. És hát ami még ide vezethet, hogyha mondjuk ezt anyagcsere betegségként nézed, akkor ott a túlságosan sok finomított szénhidrát bevitel, az összesnek, amit az előbb felsoroltam, okozója lehet. A másik pedig, amikor nem jó igazándiból a bélfal, nem zár rendesen a bélfal, és olyan kis lyukak vannak rajta, ahol olyan anyagok jutnak be a testbe, a véráramba, amiknek semmi keresnivalójuk ott, erről is már beszéltem. És ezek az anyagok ugye vagy túl nagy molekulák, túl nagy fehérjék, vagy méreganyagok is lehetnek, amik aztán gyulladáshoz vezetik a szervezetünket. Na most mik lesznek a tünetei annak, amikor mondjuk ez létrejött? Hát látni fogod, hogy fáradtabb, gyenge lesz. Ugye ezt beszéltünk róla a bélflóránál is. Enyhe fájdalom egyébként a jobb oldalán, illetve közepén a hasnak. A májenzim értékek ugye megemelkednek. Az inzulin szintet az előbb is említettem, hogy magasabb lesz, ugye nem csak a vércukor, hanem az inzulin is. Első lépésként ugye az inzulin emelkedik meg. És a triglicerid szint is magasabb lesz, mint ami az optimális lenne. Hoztam egy olyan ábrát ebből a kutatásból, ahol a többszörösen telítetlen zsírsavakat fogyasztattak az emberekkel, tehát omega-3 zsírsavak voltak ezek egyébként, és a kiindulási állapotot fogod látni a két felső ábrán, ugye a kontrollcsoport volt az A B pedig az, aki megkapta az omega-3 zsírsavakat, majd alatta látni fogod azt, hogy ugye a C, aki a kontrollcsoportát nem kapott omega-3 zsírsavat, és a D lesz az, aki kapott omega-3 zsírsavat. Ugye a felső két ábrán tisztán látszanak azok a fehér kis cseppecskék a mintában, iszonyatos mennyiségű zsír volt benne, és utána pedig az alsó ábrán látni fogod, hogy azok, akik az omega-3 zsírsavakat kapták, azoknál ugye elkezdett eltűnni ezek a zsírcseppek a mintából, azaz azt jelenti, hogy elkezdte a májból kipakolni
a zsírokat az omega-3 zsírsav, lecsökkentette ugye a gyulladásszintet és kipakolta. A következő ábrán egy kis táblázatban összefoglalták azt, hogy ugye ez a gyulladásszint hogy változott meg, illetve ehhez mérten ugye hogy változott meg a testtömegindex. Kiemeltem kis piros kerettel ezt a két fő értéket. Ugye alul látod ezt a CRP értéket, ami ugye 9,2-ről 7,6-ra ment le, és ugye fölül pedig látszik, hát ugye ez volt a kutatásnak a fő témája, a BMI index, ami megváltozott 26,4-ről 25,8-ra. Ez egy 6 hónapos kutatás volt, amíg ezt követték, és ez alatt már ilyen eredményt tudtak elérni, de hát talán azért a legszebb az, ahogyan a zsírt kivitte a szervezetből. A következő kutatás, amivel még szeretném alátámasztani neked azt, hogy miért lesz jó omega-3 zsírsavakat fogyasztani, az pedig még arra is kitért, hogy változott az inzulinrezisztencia, tehát mondjuk az érzékenységet tudta-e növelni az omega-3 zsírsav, illetve a gyulladásos értékeken keresztül szintén ugye oda fogunk eljutni, hogy tudtak-e fogyni tőle azok, akik megkapták ezt a magasabb omega-3 bevitelt, és itt kimondottan az omega-6, omega-3 arányán javítottak az omega-3-nak az előnyére, tehát egyre több omega-3-at adtak, és ahogy ezt növelték, úgy egyre jobb értékekhez jutottak el. Ugye ez a Machuda Index az inzulin érzékenységet mutatja, aztán az éhomi inzulin szint, ugye az látszik, hogy magasabban volt, ugyanis ezt majd megmutatom neked, hogy amikor elkezd csökkenni a sejteknek a cukorfelvételi képessége, tehát az inzulin nem tudja annyira bejuttatni őket, akkor azzal ellensúlyozza a szervezetünk ezt, hogy még több inzulint próbál termelni. És hát ugye a nagyon fontos érték, ami az előző kutatásban is benne volt, itt alul látni fogod a CRP szintet, hogy milyen szépen csökkent le. Ugye egyről nem beszéltem még, ez a Disposition Index, ez összefoglalja azt, hogy milyen a sejtjeidnek az inzulinérzékenysége, és mennyire sok inzulint termed a hasnyálmirigy béta sejtjei. Ezt a következő ábrán mutatnám meg neked, hogy van rajta egy ilyen görbe, ami alatt láthatod, hogy az a rossz érték azért is jelöltem pirossal, és fölötte pedig a zöld. Ugye ezekkel a kis szaggatott vonalakkal jelöltem azt neked, hogy mondjuk, hogyha ugyanakkor az inzulin termelési mennyiség, egy elég magas érték egyébként, és ugye nagyon rossz az inzulin érzékenységed, ugye erről beszéltem az előbb, rossz az inzulin érzékenysége, elkezdi azzal kompenzálni a testünk, hogy elkezdi emelni az inzulin termelést. És láthatóan, amikor így a vonal alatt van, akkor ez már egy diabéteses állapot felé viszi. Tehát a piros szaggatotból ezt látod. A zöld pedig az, amikor mondjuk az inzulin érzékenysége még jó a sejteknek, és ugyanahoz az inzulin termelési értékkel a görbén belülre fogsz kerülni, tehát föléig fogsz kerülni, amit zölddel is jelöltem, abban a tartományban gyakorlatilag egészségesen fog még működni a tested, és nagyon jól fogja leragálni egyébként a vércukorszint emelkedést, és tényleg oda fog jutni a vércukor, hogy az tápanyagként, energiaként jól hasznosuljon a szervezetedbe. Bármelyik irányba egyébként ez megváltozik, akár ugyan nő az inzulin érzékenysége a sejteknek, de tönkrement közben mondjuk a hasnyálmirigy, és nem fog elegendő inzulin termelni, oda fogunk jutni, hogy cukorbeteg leszel. De gyakorlatilag akkor is igaz ez, hogyha az inzulin érzékenységünk kezd el romlani, akkor pedig ugye, de egyébként ez a folyamatnak az eleje, hogy elkezd romlani az inzulin érzékenységünk, és próbálunk ugye egyre több inzulin termelni, majd tönkre megy a hasnyálmirigy, és nem fog tudni elegendő inzulin termelni sem. Na, ebből adódóan ugye szabad cukrok lesznek a szervezeten belül, amit baromira nem jó, és gyulladásos folyamatokhoz tud vezetni. És volt egy mellékhatása egyébként ennek az omega-3 adagolásnak még, tehát az index növelésének, mégpedig az, hogy a vérnyomás értékek is elkezdtek normalizálódni. Láthatod ezen az ábrán, hogy az éjszakai is, meg a nappali is ugye szépen lecsökkent. És hát ugye, ami a kutatásnak ugye a fő témája volt, azt szeretném itt bemutatni. Ha jól megnézed az ábrát, látszik az, hogy az energia bevitel az nagyjából ugyanaz volt mind a két csoportnál, bár
talán még ugye az magas omega-3 indexeknél még magasabb is volt egy kicsivel, viszont ennek ellenére a BMI-ben, a testtömegindexben való csökkenés az egyértelműen látszik, hogy az ő csoportjuknál az megindult. Na, hát ez az összefüggés a gyulladások, az omega-3 és a testsúlyod között. Remélem most is tudtam segíteni neked ezzel a videóval, és legközelebb is szeretettel várlak még további adatokkal. Kérlek, iratkozz fel a YouTube csatornánkra. Szia!